Azt a mindenit basszus, de jó. 10-es futam pályabeosztása a következő. 1-es pálya Nálási Dorottya Debreceni Sportklub, 2-es pálya Józan Kata Kőbánya Sportklub, 3-as pálya Vida Boglárka Anna Kőbánya Sportklub, 4-es pálya Kassai Odett Kőbánya Sportklub, 5-es pálya Petra Edwin, 6-os pálya Nagy Gordina Barakolszó Klub, 7-es pálya Bratek Fanni Gagarini Eset, 8-as pálya Szaka Dorka. A 2-es pályán úszó versenyzőt a versenybíróság szabálytalan rajt miatt kizárta a versenyből.